Üdvözlünk egy fantasztikus wavetech.ai bemutatón és oktatáson. Azért vagyunk itt, hogy végigvezessünk titeket a Bamrock frissített modelljén és a CRDR bővítményünkön. Nem is húzom tovább az időt, elindítom a Revit 2024-et, ez az a verzió, amivel ebben a bemutatóban dolgozni fogok. Ma egy kicsi és egyszerű projektfájlt választottam, ezt fogom példaként használni ebben az oktatóanyagban. Ez pont megfelelő ahhoz, hogy világosan és hatékonyan megértsd a munkafolyamatot. Miután megnyitottad a Revitet és betöltötted a projektedet, a következő lépéseket kell tenned. Először ki kell választanod a modellben az első 11 kategóriát. Ezek a kategóriák kulcsfontosságúak ahhoz, hogy később az ütközéseket azonosítani tudd. A kategóriák a következők: légkivezetők, kábelcsatornák, kábelcsatorna idomok, légcsatorna kiegészítők, légcsatorna idomok, légcsatornák, gépészeti berendezések, csőkiegészítők, csőidomok, csövek és végül a sprinklerek. Miután mindet kijelölted, a modell teljes egészében látható lesz a Revit munkaterületeden, és készen állsz a következő lépésre. Ezután ideje exportálni a modellt NVC fájlként. Ez a szokásos és elengedhetetlen lépés, mielőtt áttérnél a Navisworks-e. Most, hogy időt spóroljak ebben a videóban, én már előre exportáltam az NVC fájlt. Most megnyitom ezt az NVC fájlt a Navisworks Manage-ben. Ahogy itt láthatod, a modell sikeresen betöltődött és készen áll az ütközés vizsgálatra. A következő lépés, hogy megnyitjuk a Clash Detective eszközt. Itt fogjuk ellenőrizni, hogy hány ütközés található a jelenlegi modellünkben. De mielőtt lefuttatnánk a tesztet, van egy nagyon fontos lépés. Mentsd el a Revit modellt az NVC export előtt, és nevezd el a fájlt egyértelműen, például TP01-nek. Ez a névadási konvenció segít abban, hogy rendszerezettek maradjunk, különösen amikor később átnézzük az eredményeket. Most megnyomom az exportálás gombot és létrehozom az NVC fájlt. Az ütközés vizsgálat típusaként a hardot választom. A tűréshatár jelenleg 0,20 ezredre van állítva. Most lefuttatom az ütközés vizsgálatot. És amint a teszt lefutott, láthatod, hogy a modell összesen 63 ütközést mutat. Ezután készítünk egy ütközési jelentést, hogy dokumentáljuk ezt az eredményt. Rákattintok az ütközésekre, majd elmentem a fájlt Clash1 néven. A jelentés most már sikeresen elkészült, és egyértelműen látszik, hogy a modellben 63 ütközés van. Megnyomom az OK gombot, és ezzel készen állunk a következő lépésre. Most, hogy sikeresen elkészítettük az ütközési jelentést, ideje feltölteni és tovább lépni. Az első lépés, hogy ellenőrizzük a Bamrock beállításait. Miután telepítetted a szoftverünket, itt fogod látni a Bamrock verzióját. Ez alatt többféle prompt opciót is észre fogsz venni. Ilyen például a Bamrock futtatása, a predikciós hiba növelése, a naplófájl, a fiók be- és kijelentkezés, a rólunk menüpont, valamint az újonnan hozzáadott karbantartási beállítások. Ez korábban hiányzott. Most nyissuk meg a karbantartási beállításokat. Ebben a részben megadhatod a szükséges távolságot az egyes elemek között. Például a légcsatornáknál 5 mm-es hézagot állítóba. A csövek esetében is ismét 5 mm-t. A kábelcsatornáknál pedig legyen 10 mm-es hézak. A gépészeti berendezéseknél is maradok az 5 mm-re. Ez a funkció segít pontosan meghatározni a kívánt távolságot, így gyorsabbá és hatékonyabbá teszi a munkámat. Ha végeztem, egyszerűen a mentés gombra kattintva alkalmazhatom ezeket a beállításokat. Hogyha nem szeretném megtartani a változtatásokat, csak a bezárás gombra kattintok a kilépéshez. Ez az egyszerű, de hatékony frissítés elérhetőbbé, testre szabhatóbbá és felhasználóbarátabbá teszi a karbantartási beállításokat. Most pedig lépésről lépésre bemutatjuk, hogyan is működik valójában a Bamrock. Vágjunk bele azonnal. Első lépés, navigáció a Bamrock oldalra. Miután megnyitotta a szoftvert és megnyomta a Bamrock gombot, számos lehetőség közül választhat. Bamrock. Internetes predikció, hibák, fiók bejelentkezés, kijelentkezés, rólunk és karbantartási beállítások, amelyeket már részletesen tárgyaltunk. Második lépés, fiók bejelentkezés. Most pedig térjünk át a fiók bejelentkezésre. Egyszerűen nyomd meg a fiók fölött, és mágis a bejelentkezési képernyőre leszel átirányítva. Most már sikeresen bejelentkeztünk. Kattints az OK gombra, és vissza leszel irányítva az alkalmazásba. Most menj a fiók beállításokhoz, ahol láthatod a megjelenített nevedet, a token előzményeidet és a profilod áttekintését. Ha ezzel megvagy, egyszerűen zárd be ezt a fület és folytassuk. Harmadik lépés. Felkészülés a Bamrock futtatására.
Mielőtt elindítanád a bámrokkot, van egy fontos beállítás, amiről tudnod kell. Szekciódoboz. A szekciódoboz elengedhetetlen a nagy projektekhez, mert lehetővé teszi, hogy a modellt kezelhető szekciókra oszt, így felgyorsítva a folyamatot. Most mivel egy kis projektet használok, ezt nem fogom bekapcsolni. De nagyobb léptékű munkáknál ez elengedhetetlen. Most újra megnyitom az összes korábban bezárt kategóriát, mint például a mennyezetet, a kábeltárcsákat és a többit. Ez biztosítja, hogy semmi ne ütkőzzön vagy fedje egymást véletlenül. 4. lépés. A Bamrock futtatására. Most készen állunk a Bamrock futtatására. Kattints a gombra, és mielőtt elindulna, olvasd el figyelmesen a következő utasításokat. Győződj meg róla, hogy a belső építészeti és szerkezeti fájlok megfelelően vannak összekapcsolva. Ha nincs elmennyezet, rajzolhatsz egy referencia mennyezetet a minimális szint magasságban is. Győződj meg róla, hogy az MEP rendszer jól el van helyezve a födém és a mennyezeti falak között. És végül ellenőrizd, hogy minden rendszer csatlakoztatva van-e és nincs-e lekapcsolva. Ha minden rendben van, fogadd el az irányelveket és folytasd. 5. lépés. A Bamrock stratégia kiválasztása. 2 Bamrock stratégia közül választhatunk. Először is a mozgatás stratégia a megadott karbantartási beállítás szerint mozgatja az ütközést, például 5 mm-rel. Másodszor a hajlítás stratégia meghajlítja az elemet az ütközés megoldásához. Ehhez a bemutatóhoz a mozgatás stratégiát választom. A kiválasztás után most megkérdezi, hogy válassz a következő 2 teljesítménymód közül. Közepes teljesítménymód. A gyors mód a legtöbb kisebb ütközést megoldja. Ütközésenként 1 tokent használ. Nagy teljesítményű mód. Lassabb, de erősebb. Ideális szoros ütközésekhez. Ütközésenként 3 tokent használ. Én a közepes teljesítményű módot választom. Most megnyomom a beküldéskorgot. A modell most kerül kiverése. Az elemek beolvasása folyamatban van. A rendszer most megkérdezi, szeretne feltölteni egy ütközési fájlt. Kattintson az igen alá. Egy felugró ablak jelenik meg, amelyen ez áll. Elemek szána 3897. Észlelt ütközések 60 zajon. Ha a nagy teljesítményű módot használtunk volna, 189 tokent vont volna le az alaposabb ellenőrzés miatt. Nyomja meg a tovább gombot. 6. lépés. Ütközés feloldása. Most a Bamrock elkezdi egyesével megoldani az összes ütközést. Mivel ez egy kis projekt, nem fog sok időt igénybe lenni. Kész. A szervertől megérkezett az előrejelzés, és most már elérhető a letöltési mappájában. Kattintson a bezárásra, hogy kilépjen ebből az ablakból. Ismét látni fogja, hogy 63 tokent használsz el. Most nyomja meg a tovább gombot. 7. lépés. Az előrejelzés megvalósítása. Most jön a legfontosabb lépés. Szeretné automatikusan végrehajtani az előrejelzést? Ha a BIM 360-at használja, válassza a lemet. Itt 2 lehetősége van. Először is automatikus. Az előrejelzések automatikusan alkalmazásra kerülnek a modellben, másodszor pedig manuális. Ebben az esetben külön-külön kell megnyitni az elektromos fájlt, és minden előrejelzést kézzel kell alkalmaznia. Erről nyitva hagyom a megvalósítási lehetőségeket. Ennyi volt az a rész a bemutatóból, illetve az oktatóanyagból. Most megmutatom, hogyan lehet kézzel alkalmazni az előrejelzéseket, és hogyan lehet átnézni az eredményeket bármilyen speciális esetnél. Kézi módban először be kell lépnie a kézi beállításokba, ki kell töltenie az összes csatolt modellt, mindegyikben egyenként végre kell hajtania az előrejelzést, el kell mentenie őket, majd vissza kell térnie a főmodelljéhez, és mindent újra be kell töltenie. Soknak hangzik? Az is az. Időigényes és fárasztó. Mit lehet helyette csinálni? Hagyd, hogy a Bamrock imbézze. Rákattintok az igenre, és a folyamat automatikusan elindul. Látni fogod a műveletek sorát, fájl megnyitása, végrehajtás, előrejelzés, mentés és újratöltés. Mindezt egyenként közeli. Jelenleg minden fájl feldolgozás alatt van. A Bamrock először megnyitja a gépészeti fájlt, alkalmazza az előjelezést, elmenti, majd újra tölti a fő modelledbe. Mindezt teljesen önállóan. Ugyanazokat a lépéseket végzi el, amiket te vagy a csapatod manuálisan csináltatok volna, de most a Bamrock emberi beavatkozás nélkül végzi el. Időt, energiát és igen, még a költségvetésedet is megspórolja. Csak dőj hátra, kortyolj bele a kávédba és lazíts. Most már látom, hogy a Demo 13 elektromos fájl feldolgozása zajlik. Az előrejelzés be lett sorolva a sorba, és most már fut.
Figyeld, hogyan változnak a fülek. Ez mutatja, hogy a bamrok aktívan megnyitja egymás után a fájlokat, és önállóan oldja meg az ütközéseket. Ez biztosítja a magas hatékonyságot és a nulla manuális hibát. Az elektromos rész most elkészült. A gépészeti fájl meg lett nyitva. Ezután a bamrok a vízvezeték modellre lép, és már most is zökönőmentesen fut. Van kérdésed? Lép velünk kapcsolatba e-mailben, és szívesen segítünk. Ez a bemutató talán gördülékenynek tűnik, mert egy kis projektről van szó, de nemrég dolgoztunk egy modellen, ahol 1200 ütközés volt, és a bamrok mindet mindössze 25 perc alatt megoldotta. Igen, 1200 ütközés, 25 perc, teljesen automatizáltan. Ez a bamrok ereje. Gyors, intelligens és stresszmentes projektkoordináció. Most a fájlok el vannak mentve, és az utolsó lépés a frissítés. Már csak néhány másodperc van hátra a befejezésig. Lépjünk a következő lépésre, az ütközés feloldási diagnosztikai jelentésre. Most, hogy a feloldás befejeződött, átlépek a kezelés menübe. Ahogy látjátok, itt 6 fájlunk van. Azok, amelyeknél a process felirat szerepel, a feloldott fájlok. Kiválasztom az összes process fájlt és megnyomom az összes eltávolítása gombot. És most itt az ideje exportálni az MVC-t. TP02-nek fogom elnevezni, és a TP02 mappam most jön létre. Most ugyanazt a folyamatot fogom végrehajtani, amit korábban már megmutattam nektek. Itt megjelenítettem a TP022-t. Át fogom nevezni. Ezután a TP02 mappába megyünk. Amint ott vagyok, követem azokat a lépéseket, amiket mindannyian ismerünk. Az összefűzés menüpontra megyünk, és itt hozzáadom a TP02-t. Ha ez megvan, átlépek a transzkriptorba. Látni fogjátok, hogy a TP01 már ott van. Most hozzáadom a teszt nevét TP02-ként. Kattintsatok a pluszjá, és kész is van. Most már láthatjátok a folyamat adatait a képernyőn. Kiválasztom mindkettőt, és most lefuttatom a tesztek. A tűrés határ már be van állítva 0,02-re. Rákattintok a tesztfuttatása gombra, és most nézzétek meg. Korábban 63 ütközésünk volt, most pedig 0 ütközés. Igen, tényleg 0 ütközés. Ennyire hatékony ez a folyamat. Végül pedig gondoskodunk róla, hogy lezárjuk az ütközéseket. És a CDR rész? Ezt még részletesebben meg fogjuk vézni. A CRDR-BIM a Clash Resolution Diagnostic Report rövidítése, és ez egy hihetetlenül hasznos eszköz. Vezetőként, ha szeretném átlátni, mely ütközések lettek megoldva, melyek maradtak megoldatlanok és melyeket kell manuálisan javítani, a CRDR segít mindezt egy pillantással átlátni. Nézzük is meg közenebből. Először megnyomom a CVDB IM gombot, és meg fogja kérdezni, hogy válasszam ki a mappa helyét. Egyszerűen oda megyek, ahova mindent elmentettem. Ez a Demo 13-ban van. Amint megnyitom, látni fogod, hogy felismeri a fájlokat. A TP01-et megtalálja, és a TP02-t is megtalálja. Ezért nevezzük el őket így. Megnyomom az OK-t, és most megkérdezi a kezdő és záró ütközés számokat. Mivel 63 ütközéssel dolgozunk, beírom, hogy 0-tól 63-ig. Ezután rányomunk a küldéskopra. Most a halványítási beállításokat fogja kérdezni. Választatsz újat vagy az összeset, de én most 50%-os halványítást választok ehhez a bemutatóhoz, és ismét a küldés gombra nyomok. Jelenleg a bővítmény mind a 63 ütközésről készít előtte-utána képernyőképeket. Ez segít, hogy tisztán össze tudjuk hasonlítani őket. Ez a folyamat általában 1-2 percet vesz igénybe, a projekt méretétől és az ütközések számától függően. Ha azon tűnődsz, hová menti a rendszer a fényképeket, akkor tudod, hogy ugyanazon a helyen vannak, ahol a projektfájljaid is vannak. A kimeneti mappát jelentésnek fogom nevezni, és megnyomom a küldés gombot. Most azt írja ki, hogy HTML fájlok jöttek létre az eBamrock Reports mappában. Vissuk ki. Itt 4 kategóriát láthatsz. 1. Megoldva 2. Megoldatlan 3. Manuális javításra jóváhagyva. 4. Most jóváhagyva. Mondd, hogy a jelenlegi képernyő képszöge nem tiszta, vagy nem mutatja jól a problémát. Könnyedén újra elkészítheted a képernyőképet egy másik szögből. Egyszerűen csak fordítsd el a modellt a kívánt nézetbe, és kattints újra. Egyszerű és rugalmas. Van még egy funkció, amit ki szeretnék emelni.
Ez a navigációs funkció. Tegyük fel, hogy csak az előtti állapotot szeretném látni. Ez a TP01. El tudom rejteni a TP02-t, és csak azt nézem. Vagy ha csak a TP02-t, vagyis azutáni állapotot akarom látni, azt is be tudom kapcsolni. Szeretnéd használni a kategória színhalványítást? Ezt be tudod kapcsolni. Nem szeretnéd? Kapcsold ki! Szóval ezek a funkciók mind azért vannak, hogy a munkádat sokkal könnyebbé, gördülékenyebbé és vizuálisabbá tegyék. Ha elkészültél a jelentéssel, minden automatikusan elmentődik. Csak menj a kimeneti mappába, nyisd meg a HTML fájlt a böngésződbe, nyomd meg a Ctrl+P-t és exportáld, vagy oszd meg ott, ahol szükség van rá. Most már meg tudod mutatni, mi lett megoldva, mi van még függőben, mit hagytak jóvá, és mi az, amit kézzel lehet javítani. Ezzel le is zárult az ütközés feloldási diagnosztikai jelentés folyamata. Eddig megnéztük a CRDR-t, az automatikus előrejelző rendszert és azokat a paramétereket, amelyek ezt működtetik. Most van még egy fontos funkció, amit szeretnék megmutatni. Térjünk vissza a Redicast. Itt a kezelés főre megyek, majd a hivatkozások kezelése menüpontra. Most azt fogom csinálni, hogy ezt a 3 modellt ki fogom törteni. Miután kiürítettem őket, vissza fogom tárteni. Mindjárt látni fogod, miért csinálom ezt. Rendben, mindhárom modell most már újra be van töltve. Rányomok az OK-ra és maximalizálom a Revit ablakát. Most a Bamrock bővítményhez megyek. Jelenleg a megnyitott modell a ütközés nélküli modell. Most jön valami érdekes. Amikor létrehozod az előrejelzési fájlokat, egy további fájl is keletkezik, amit hibajegyzékfájlnak hívnak. Mi a célja ennek a fájlnak? Nos, néha előfordulhat, hogy 2 modell rosszul kapcsolódik össze, elcsúszik vagy nem szimmetrikus. Ez új ütközést hozhat létre. Olyan ütközést, ami eredetileg nem is volt benne a tervben. Ilyenkor jön jól a hibajegyzék. Szóval most a Bamrockban az error menüpontra megyek. Most meg fogja kérni, hogy töltsem fel a hibajegyzékfájlt. Ez a hibajegyzék ugyanabban a mappában mentődik el, ahova az előrejelzési kimeneti fájlok is. Tegyük fel, hogy kiválasztom a vízvezetékfájlt. Mivel tudom, hogy az érintett, először itt ki fogom tölteni a vízvezetékfájlt. Miért? Azért, mert ezeket a modelleket egyenként kell megnyitnunk, hogy ellenőrizhessük a hibákat. Ezután külön megnyitom a PL modellt. Ügyelek rá, hogy leválasszam a centráltól, és igen, a munkakészletek elérhetők. Most tehát nyitva van a PL észem. Bezárom az összes háttérmodellt, és csak ezt hagyom láthatóan. Beállítom a nézetet, hogy az elemek jól láthatók legyenek. Ezután visszamegyek a Bamrockhoz, a hibák szekcióba lépek, és feltöltöm az előrejelzett fájlt. Ebben a példában 4 modellünk volt, L, PL és még 2 másik. Kifejezetten a PL-t fogom Python-teni. Most a Bamrock pontosan kiemeli azt a hibát, ami a váratlan ütközést okozza. Ez hihetetlenül hasznos. Most mit tudunk ezzel tézni? Nos, ha ez javítható, egyszerűen törölheted azt az elcsúszott elemet, vagy akár az AutoConnect funkcióval is kijavíthatod. Ha még nem állsz készen a javításra, egyszerűen megjelölheted az ütközést megoldatlanként. Így legközelebb, amikor te vagy a csapatod futtatja a modellt, tudni fogjátok, hogy ezzel a problémával még foglalkozni kell. És most jön a legjobb rész. A következő előrejelzésnél nem fognak új hamis ütközések keletkezni. Ez tisztán, pontosan és hatékonyan tartja az ütközési jelentéseidet. Tehát ez a Bamrock hibajelentés funkció egy hihetetlen újdonsága a wavetech.ai-tól. Úgy tervezték, hogy gördülékenyebbé, intelligensebbé és könnyebben követhetővé tegye a munkafolyamatodat. Még ha váratlan vagy új hibákkal találkozol és sosem ragadsz le. A Bamrock és a wavetech.ai minden lépésnél támogatnak téged. Ha szeretnétek bevezetni vagy kipróbálni a Bamrockot, akkor keressetek nyugodtan az info@aiplanlab.com e-mail címen, és további információt találtok a gyártó honlapján, amit itt a videó leírásába belinkeltem. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, ne felejtsetek el feliratkozni az AI Plan Lab csatornájára, és hamarosan találkozunk. Sziasztok!